Sziasztok, újra jelentkezik a Rekordtán, az Eurosport és az Atlétika TV közös podcastje. Itt van Ziti és Gábor is természetesen, és az elmúlt hétről beszélünk, de még mielőtt elkezdenénk az elmúlt hét eredményeit, érdekességeit elmondani, jöjjenek a kötelezők. Mégpedig azt, hogy úgy tudunk mi működni, hogyha kapunk egy kis segítséget, egy kis támogatást esetleg tőletek. Ennek különböző módja és lehetősége van. Az egyik a Patreon, amin keresztül lehet támogatni, illetve a YouTube tagságon keresztül tudtok még segíteni nekünk, annak érdekében, hogy tudjunk működni, és minél több atlétikai közvetítési jogot tudjunk venni az Atlétika TV-re, amit szintén egyébként a YouTube-on tudtok megtalálni. És egyébként már belecsaptunk a szabadtéri szezon közvetítésébe, erről is beszélhetünk majd, hogyha van valami élmény, és lesz élmény jövő héten már, sőt ezen a héten is van már közvetítés. Hát volt ugye Anduhár, lesz Stockholm, Prága és Huelva, és Stockholm ugye szombaton, hogy van, Prága lesz hétfőn és Huelva kedden, és képzeld el, Geri, Zitivel voltunk Anduháron ketten, hogy volt élőben felajánlásunk a közvetítés során. Támogatást kaptunk. Nem is láttunk még soha ilyet, egy narancsán így ekkora, és megköszöntük. Én néztem egyébként, de azt én élőben nem láttam. Hát, mert nem te kaptad, nem? Kimaradtam? Kiestem a Pixisből. Ekkora kis, tudod, egy sor, jöttek a tippek, és egyszer csak bejött egy ekkora, azért nagy narancsárga cucc. Kíváncsi voltam, milyen jelzővel fogsz illetni, amikor... Okay. Gondolkodtam. Ez még egy dolog egyébként különben, hogy érkezett egy más jellegű felajánlás, amit nagyon szeretünk, aki azt mondta, hogy heti 1-2 óra munkában ilyen mindenféle YouTube, brandépítés, ilyen tekintetben tud nekünk segíteni, úgyhogy és ilyet is nagyon-nagyon köszönünk, és nagyon szívesen veszünk, és hogy Tamással majd föl fogjuk venni a kapcsolatot ebben, hogy mit tudunk előlépni, mert tényleg hát ez nagyon sok problémával küzdünk, és van, amire nincs kapacitásunk, vagy nem tudunk róla, vagy nem úgy. Hozzáértésünk sem. Igen. Én ezt teljes messzélességgel vállalom, hogy a social médiában biztos, hogy tudnék tanulni bármit. Hát csak tanulni tudnánk. Így láthatatlanban Tamástól is. Igen. Szóval viszont térjünk vissza ahhoz, amihez talán egy kicsit értünk, az atlétikához, és rengeteg dolog történt az elmúlt egy héten, nem tudunk mindenbe belekapni. Szerintem ami nagyon fontos, hogy szuper magyar eredmények születtek a hétvégén. Kezdjük talán ezzel. Hát a szuper, azt szerintem még ilyen, nem is tudom, tehát tényleg nem elég. Tehát a férfi 400 méteres magyar csúcs, én azt mondtam itt előtte nektek, hogy az az én életem legváratlanabb magyar rekordja, amire nem számítottam úgy, hogy ha figyelembe veszem, ki, mennyivel, milyen egyéni csúcsról, tehát hogy ezeket így mind, én nem tudok hasonlót mondani, amin én ennyire meglepődtem. Tehát az, hogy 45 másodpercen belőle kerüljön így hirtelen a magyar csúcs, az ilyen hú basszus, hogy valami, nem tudom tényleg, hogy először azt hittem elírás. Hogy valami ilyesmi. Én azt mondtam Zitinek az adásba, és ezt a mai napig vállalom, hogy én sokkal inkább gondoltam azt, hogy jóval előbb fog bemenni a magyar férfi 800-as csúcs, aminek azért voltak jelei, hogy megdőlnek. Huller Dániel, Vindics Balázs is jól futott az elmúlt években, hogy a magyar csúcs a 800-as bemegy 1.45 alá, mint hogy a 400-as 45 alá. Nekem ez derültékből villámcsapás volt, megmondom őszintén. Ugye itt az atletika.hu-n egyébként nyilatkozta, Molnár Attiláról van szó, aki ciprusi versenyen... 21 mindössze. Igen, a Limassoli, kérlek szépen, Cirió stadionban, remélem jól ejtettem, 44,98 másodperces időeredménnyel új országos csúcsot állított fel. Ez szerintem még ratifikáció alatt van, de előbb-utóbb, hogyha minden rendben van, akkor hivatalossá teszik. Hát tényleg a 45 másodperc ez egy komoly mérföldkő, természetesen különösen magyar sprinterként, és azért ez egyértelműen hoz magával komoly dolgokat, van egy világbajnoki indulási lehetőséget. Szinttel azért az elképesztő. Futók közül nem is tudom, hogy van-e, és hogy lesz-e, aki alanyi jogon, tehát aki megfutja és a szövetség szintjét, nem pedig az, hogy a világranglistás helyezése alapján. De egyébként aranyos az a nyilatkozat, hogy amit Attila mondott, volt olyan, hogy edzésen éreztem, hogy akár kijöhet belőlem egy ilyen eredmény, de az gyorsan elhessegettem. És szerintem tökéletesen összefoglalja azt, amit mi is érzünk ezzel az eredménnyel kapcsolatban, annyira váratlan, mert persze értelemszerűen egy sportoló pozitívan gondolkozik egy edzésen és egy felkészülésen, hogyha az zökkenőmentes, de azért nem ilyen léptékben gondolkozol. És ott van előttetek a Dohai Diamond League, szerintem második lett volna vele, nem? A Rabati, bocsánat.
Ravati Diamond, Mindjárt igen, volt megnézem, férfi 400 kinek jön be méter. hamarabb. Tessék, 45-11 a második, 44-70-nel nyerték. Második lett volna. És nem akárkiket vert volna meg, azért azt tisztázzuk. Tehát, hogy Norwood volt ott az amerikai második, Rashid McDonald, őt is már régóta nézzük. Igen, ez azért egy óriási lépés előre. Nagyobb. Nem, következő versenyt szerintem nem Cipruson fogja futni. Lehet, igen. Pontosan. De egyébként az is aranyos volt, hogy ugye kérdezték tőle, hogy szezon eleje van, hiszen május közepén talán még rá lehet mondani szódával, hogy közepe, és hogy a világbajnokság azért jó pár hónap múlva van, hogy hogyan fogja megoldani a formaidőzítést, nincs túl korai vagy nincs túl korán, és azt mondta, hogy hát, hogy ő alapvetően, amikor elkezdte a szezont, eddig legalábbis mindig folyamatosan javult. Tehát, hogy azért az úgy, és tényleg volt ilyen nálam is, emlékszem még annó, nem tudom nálatok, hogy volt-e, hogy tényleg, hogy effektíve a szezon elejére még lehetett rá pakolni. Tehát, hogy ez nem egy légből kapott kijelentés. Hogy kinek a magyar csúcsát, és milyen magyar csúcsot javított meg. Deák Nagy Marcell nem a magyar csúccsal, azt hiszem a Junior EB-n futotta a magyar csúcsot Tallinnba, és egy évre rá viszont ugye annál egy tizeddel talán gyengébb idővel Európa-bajnoki ezüstérmet szerzett 2012-ben. És ezen a magyar csúcson, jó, nem a legerősebb magyar csúcs volt mondjuk a nemzetközi atlétika léptékével mérve, de azért mégiscsak európai szinten egy Európa-bajnoki ezüstöt el lehetett a 2012-ben hozni, és ezt javította meg ugye 6 másodperccel. És azt nézem egyébként rögtön be is jön, hogy hány éves korában tette mindezt Marcell, mert az sem mindegy, ugye most 21 éves az új csúcstartónk. Ugyanennyi volt szerintem. Ugyanennyi volt? Mindjárt megnézem. 92 és születés akkor nem, akkor 19 volt, amikor megfutott. 92-es születésű. És 2011-es volt a magyar csúcs, mert 12-ben igen, itt van. lett EB ezüstérmes. 2011-es magyar csúcs, tehát hogy akkor 19 igen, volt. Fiatalabb volt. Na mindegy. Hát de azért Deák Nagy Marcellnél nagyobb tehetséget 400 méteren nem nagyon láttunk soha magyar pályákon. Vannak azok a futók, most sok mindenki eszünkbe juthat egyébként, általában afroamerikai futókról van szó, mondjuk Shawnee Miller éppen, vagy mondjuk Steven Gardiner, hogyha majd úgyis beszélünk a férfi 400 méterről Rabatból, akinek ilyen elképesztően gazdaságos mozgása van. Na, azért fehér sprinterek közül Deák Nagy Marcellnek ilyen volt. Tehát azt nézted, hogy ez az ember ez tényleg futni született, tehát nem volt egy támaszlépés, egyszerűen folyékony volt ez az egész futás, hihetetlen volt. És abban ugyanazért nehezebb elfáralni, mint amikor fékezget az ember minden rossz technikai lépés után. Szóval ez nagyon biztató. Hát és ez egy nagyon komoly. Szeglet Zsolt írta azt hiszem utána rögtön a Facebookon, hogy üdvözli a magyar 400-as csúcsot a 21. században. Ami igaz, és egy jó mondás. Abszolút. Én annyit tennék még hozzá, hogy maga, hogy ez a csúcs így megdőlt, az engem is nyilván meglepett, de ha lehetek őszinte, én még várok hasonlókat a szezonban. Tehát, hogy de erről szól egy hazai rendezésű világbajnokság. Igen, pontosan ezért ezt akartam egy kicsit összekötni, hogy alapvetően én azon nem lepődtem meg, hogy ekkora eredményjavulás van, és szeretettel várom a többit, ami szerintem lesz még, és csatlakoznak mások is Attilához, akik ilyen szinten nem biztos, hogy a magyar csúcsot, de a saját egyéni csúcsokat szerintem bőven meg fogják dönteni, mert tényleg az a hazai világbajnokság, amit augusztusban rendeznek, az tényleg megfoghatatlanul, hogy most akkor miért tud valaki másképpen edzeni, ahogy eddig nem, de pont azért, mert itthon lesz a világbajnokság, és ez ekkora plusz tud adni, ekkora mindent, ami kellhet egy ilyen extra eredményhez. Szerencsés vagy nyilvánvalóan, hogyha a karrieredbe beleesik egy... Abszolút, nagyon, az kivételes dolog szerintem. Ez egy nagyon kivételes, tehát most önmagában már az, hogy neked egyáltalán lehetőséged van fölkészülni arra. Hát milyen magyar atlétáknak szóba sem jött. Ugye volt 68-ban egy Európa-bajnokság, 98-ban egy EB, fedett pályán volt ugye 2004 meg volt ugye fedett EB-ből 80-as évek végén is, illetve 2004-es fedett VB. De hát ez egy nagyon más kategória. Az teljesen más, teljesen más dimenzió. És egyébként ennek megfelelően, ugye itt azért a háttértörténet ilyenkor azért megpróbál egy hazai rendezésű világbajnokságon maga a szövetség is minél nagyobb lehetőséget nyújtani az atlétáknak. Én azt gondolom, hogy azért az utóbbi évek, hogyha itt megyünk pár évet, akár egy évtizedet visszafele, azért most van lehetőségük edzőtáborozni,
külföldre menni, tényleg erre fókuszálni, talán egy kicsivel jobban. Biztos, hogy van pár ember, aki vitatkozik velem, de akkor megmutatom a régi támogatási rendszert. És szerintem véget ér a vita. Igen. Úgyhogy Két olyan emberrel ülök itt, akik a 2006-os, 5-ös. Göteborg? 6 volt, 2006-os. Saját pénzükön vettek részt az Európa-bajnokságon, úgyhogy... Nem, most mindenképpen, ez most teljesen mindegy, de a lényeg az, Más hogy... a metróra vette a jegyet, még egy kicsit drágább volt, de meg se érte valahol nekem, de hát lehet, hogy neked... Nem volt az olyan rossz buli szerintem. Ja, nekem pláne végig a szálláson, de kötözött lábbal. Visszatérve pont erről szól, tehát ki kell használni a lehetőséget, és már most vannak jelei, hogy sokan élnek ezzel a lehetőséggel, és a motiváció az pedig határtalan. Tehát azért mindig, bármilyen sportot közvetítünk, a végén mindig azt érzed, hogy az egész ez egy fejjáték. És ez az itthon hazai közönség előtt futhatsz, ez akkora pluszt adhat a felkészülés mindennapjában, ami szerintem mostantól kezdve tényleg hétről hétre itt le fogunk ülni, és amit te is érzel, jönni fognak a jó eredmények. Én nagyon várom, tehát érzem azt túlzás, de nem, tehát annyira nem lepne meg, hogyha lenne még sok ilyen. Tehát az átlagok is már most látszanak, hát női távolról majd talán egy pár szót beszélünk, igen. hát ott is, hogy rögtön egy 20 centi a szezon elején mind a hármójuknak rákerült, tehát teljesen egyértelműen érződik. Tegnap készítettem egy interjút, meg lehet nézni Korányi Balázssal, aki ugye 98-ban az EB-n itt a legjobb futóeredményt ért el a 800 méteres 5. helyével. Ő is elmesélt, hogy ez semmihez nem hasonlítható. Persze. Egy teli hazépán, egy teli stadion előtt futni, szóval nagyon nagy élmény. És azt gondolom, hogy nem csak a versenyzőknek, nyilván legfőképp nekik, de a nézőknek is óriási élmény lesz. Na volt még egy országos csúcs, felnőtt csúcs a hétvégén, méghozzá Takács Boglárkának sikerült a saját országos csúcsát megdöntenie. Úgyhogy ő is egyre jobb formát mutat, és hát bízunk benne, hogy ez az országos csúcs még majd gyorsabb lesz. És az a helyzet, hogy könnyen elképzelhető, hogy két magyar nő fog meccselni ezért a csúcsért, ugyanis friss hír, hogy Kocsis Luca nem felnőtt országos csúcsot futott, hanem az U20-as országos csúcsot döntötte meg. Ugye 11,38 másodperc Kocsis Lucának az eredménye, és 11,27-et futott Takács Bogi. Nagy meccs lesz szerintem, óriási tehetség mind a két lány, mind a ketten nagyon-nagyon fiatalok, és amit ugye a női távolugrásban érzünk az elmúlt években, hogy többen vannak, ösztönzik egymást, van egy hazai meccs, ez is ösztönző lehet számukra, úgyhogy itt is szerintem komoly századokat várhatunk. Akkor harc lesz a váltóba kerülésért. Pontosan. Mert nekem most már nem kérdés egyébként, mert ugye beszéltünk róla a múltkor, hogy hivatalosan ugye még az a magyar csúcs nem jelent világbajnok indulást, de szerintem a női váltó szinte biztos ott lesz. Igen. De hát nagyon egyértelmű, hogy nem egyértelmű, hogy fognak ők fölállni, vagy hát tényleg itt azért elképesztően nagy harc lesz, ami nyilván segíteni tud egy váltót. Igen, és reméljük, hogy a végén a futóeredmények alapján döntik el majd ezt a kérdéskört, mert azért ez nem mindegy, hogy milyen sebességű emberek vannak a váltóban. Majd meglátjuk, ez majd a szakma dolga természetesen, de az biztos, hogy már most, és még mindig csak május 31-ét írunk. Mert még mi alapján? Csendben maradtál, nem? Igen, a nagy csendben maradó az én vagyok. Ha valami erősségem, a csendben maradás. Na hát akkor bizony én is ugyanezt eszembe jutott, hogy mert vajon mi alapján, és mivel annyi minden eszembe jutott, hogy mi alapján lehet, vagy korábban, régen mi alapján döntöttek egy-egy versenyindulásban, hát ezért én hallgattam. Nem, hát ugye itt nem kell messzire menni a váltó. Fejtegetni fogod? Kifejted, hogy mi alapján? Nem, tehát hogy mondjuk múltkor ugye az A és B váltó futott, és a B váltó vezetett súlyos méterekkel féltávnál. Tehát ezért mondom azt, hogy megvan az arany lehetősége most a 4x100-as váltónak, hogy ráadásul nem csak 4 emberből kell úgymond nem is kiválasztani, hanem bízni benne, hogy senki se sérül meg, hanem vannak 6-7-en, akik jó formát mutathatnak, és ez is egy sok évben egyébként luxusnak minősül egy magyar 4x100-as vagy 4x4-es váltóban, hogy tényleg, hogyha mondjuk ne adj Isten valakivel történik egy hajlítósérülés, ami bármelyik pillanatban jöhet ezen a szinten, akkor van egy belépő ember, és sokan vannak. Gyorsak, kérdés az, hogy mondjuk akik mondjuk gázspecialisták, azok mennyire akarnak majd 4x100-ra koncentrálni. Kérdés az is, hogy mondjuk mennyire klikkel mondjuk
itt azért technikai dolgokról is Igen. van szó, váltáskészség Váltás. is, mert lehet, hogy te gyorsabb vagy 2 tizeddel, de negyedikre teszed bele a Vagy nem tudsz ott partnernek lenni a váltóedzéseken, mert mondjuk a Igen, világ tehát, vagy hogy- az ország másik végén vagy hogy ez azért nem annyira jelentősen. egyszerű. Igen, tehát én is azt akartam mondani, hogy erre akartam rámenni, hogy ezért nem feltétlenül nem volt ez a kérdés, hogy ja, itt valami óriási suskus van, hogy persze jó, ha gyorsan futsz, de azért, ahogy mondtad az előbb, azért 2 tizedet el is tudsz szúrni a váltással, és Gond hogyha, nélkül. hogyha 5-ből mondjuk 3-szor elszúrod, akkor lehet, hogy én sem melletted döntenék egy világbajnoki elődöntőben. Lehet, hogy hozol 2 tizedet, de lehet, hogy az egész elmegy. Abszolút. 98, férfi váltó, amelyik ugye élemesélyes volt mondjuk, és a másikra is egy példa, ugye ugyanaz a váltó, amelyik 97-ben talán Sevillában döntőt futott, és ugye pont azért, mert csak 4-en Szeged futott voltak. be? Igen. Igen, pont Igen. ott, ott Már szerintem... itt felmerült Zsoltnak a neve. Igen, Meg- van Mert hogy nem világos volt 400. olyan ember a helyszínen, aki mondjuk... Jó, de a speciális eset, mert az helyszínen volt. Tehát, hogy az előfutamban még Gyulai Miklós Na jó, ott de volt, és utána meg már megsérült, nem ugye? megsérült. És Két opció volt, hogy Gyulai Miklós, aki sérült, fut utolsóként, mert úgy már azért biztosan beér, és akkor legalább a 8. hely megvan, vagy, Egy vagy fut aranyos Szeglet idővel. Zsolti. Tehát, hogy, Na és hogy, akkor itt jön be az, hogy egy hazai rendezésű világbajnokságon azért ezt könnyebben orvoslod. igen. Főleg akkor, hogyha ténylegesen Hát és van van 7 7 sprintered. ember, van 7 embered, tehát ők effektív 4-en voltak. Igen, pontosan. Tehát, hogy az úgy... Úgyhogy nagyon bíztató, amit látunk. Óriási gratuláció a 2 országos csúcshoz, és tényleg érzem azt, vagy remélem inkább ez a helyes megfogalmazás, hogy sok ilyen lesz, és több versenyszámban. Tehát olyan versenyszámokban is remegnek szerintem az országos csúcsok, amelyeknél talán nem gondoltuk volna 1-2 héttel ezelőtt. Hát így, hogy a 400 méter megdőlt, így megdőlhet minden. Igen. Innentől ez bármi. Na, ennyit a magyar eredményekről, remélem, hogy nem hagyunk ki semmit. Voltak korosztályos országos csúcsok, de itt időszűkében a felnőtt országos csúcsokra koncentrálunk, viszont a hétvégén megrendezték az újabb Gyémántliga állomást, méghozzá Marokkóban, A Rabatban. világcsúcsról? A világcsúcsra menjünk? Hát szerintem igen, az egy kisebb kitérő. Az egy olyan eredmény, amire kitérünk? Igen, Végső térjünk soron ki rá. azt azért említeném. Szóval volt egy Los Angelesben megrendezett verseny, ami nem Gyémántliga, hanem ugye van a World Athleticsnek egy kontinentális sorozata, és annak vannak különböző besorolásai, van arany, ezüst, illetve bronz besorolás, és ez egy aranyszintű verseny volt, amit egyébként előző hét szombaton rendeztek meg, ugye? Nem, Szóval 2 napos volt igen. egy első napja, aztán pénteken, és utána szombaton volt a világcsúcs is, meg maga a verseny. És az a Ryan Krauser, aki már világcsúcs tartóként érkezett, megjavította a saját csúcsát, de valami embertelen eredménnyel. Hát ugye a legbrutálisabb, és erre érdemes rákeresni, mert lehet, hogy be is linkeljük a videóját, hogy ugye 24 méter állt nagyjából rendelkezésre, ott volt egy ilyen kisebb fajta palánk, és majdnem eldobta addig. És tényleg félő volt, hogy egy világcsúcs a palánkon esik le. Most ez elmaradt, de tényleg föl se lett az, mert ugye 23-58 lett a világcsúcs, 24 méter aznél kopogtat. Ugye olyan volt a sorozat, hogy 23-23-mal kezdett, 23-31, aztán 22-94, utána jött a világcsúcs 23-56, amit előzetesen 23-58-nak jelentettek, de egyébként 23-56, ez 19 cm-rel javította meg a saját világcsúcsát, és a végén hát szégyenszemre egy 22-80 és egy 22-86 sikeredett még. Tom Walsh, aki 22-12-vel egyébként egy nagyon jó eredménnyel lett, ugye mögötte második, ő majdnem 1,5 méterrel kapott ki, 22 méter fölötti eredménye, egészen brutális sorozat, messze-messze a súlylökés, férfi súlylökés legjobb sorozata valaha. De olyannyira hatásvadász statisztikai elemzés következik, hogy ugye Randy Barnes volt a világcsúcs tartó 23 méter 12 cm-rel 1990. május 20-tól 2022. szeptember 7-ig. Randy Barnes 23 méter 12-vel tartotta, na most ennek a sorozatnak az átlaga annyi. Az milyen? Tehát egy olyan Nagyon jó világcsúcs... statisztika, szerintem ez nem hatásvadász, ez jó statisztika. Nagyon jó. Tehát félelmetes. És beszélünk egy olyan világcsúcsról, ami 32 éven keresztül élt. Igen. És ekkora szintet lépett Ryan Krauser, és azt mondta egyébként a világcsúcs után, hogy ahogy ő fogalmazott angolul, hogy polished, tehát nem érezte
ez nehéz lefordítani magyarul. Tehát Kihegyezve a formáját. úgy érezte, hogy még nagyon nyers ez az egész, mert hogy még neki gyorsasági edzései nem voltak, hanem ez úgymond erőből megy. És amikor majd hozzáteszi majd a kis élességet, akkor fog megindulni igazán, és akkor bizony készüljenek fel a 24 méterre szerintem a szervezők, mert nem készülnek tényleg. Ugye megváltoztattak Klauser idénre a technikáját, a legelején egy ilyen kisebb láblendítést vittek bele, hogy hát ha... Indokolt volt, nem? Indokolt Tehát, hogy változtatni kell, valami nem megy. Okay. Most ezt nem tudom, mert télen még úgy dobott a felettes világ csúcsot, aztán nem hitelesítették, de ott volt ilyen, hogy egyik sorozatban még ezt a technikát próbálgatta, a másik a régit, de hogyha ez mondjuk tényleg azért van, hogy egy kicsit nagyobb lendületet tud venni, mert eddig szörnyű kicsi volt, akkor azért tényleg ez a 24 méter, ez így most már lassan reálissá válik. Tényleg. Kicsit ráérez még, aztán ott vagyunk. Igen. Mondok még néhány eredményt Los Angelesből, tényleg csak felsorolás jelleggel. Duplantisnak nem sikerült a 6 métert átugrani, állítólag picit szeles volt az idő, 6:01-en ő is és Kendricks is kiestek. Ritkán szokott előfordulni Duplantissal. Igen, azt pont azon mosolyogtam. Azonos eredménnyel nyert csak. Ő nyert végül, de ugye ugyanakkor átugrott, mint a második helyezett. Aztán világidei legjobbja azért az nem feltétlen minden versenyszámban mértékadó, ilyenkor májusban még Timothy Cherryt, aki volt ugye világbajnok, olimpiai ezüstérmes 1500-on 3:31:47, és Akin Blake 9:89 egyes hátszélben. És ugye nem is az a érdekes, hogy ennyit futott, hanem hogy kiket vert meg ott abban a mezőnyben, mert Coleman is ott volt, ugye? Ja, harmadik lett. Igen, tehát ott inkább a skalpok szerintem az, ami érdekes. Bizony. Ami még szintén érdekes, hogy ugye nyilatkoztak utána a versenyszervezők, ezt azért úgy picit említeném, hogy tudják, hogy a verseny veszteséges volt, és hogy kidobtak pénzt az ablakon, de 2028-ban olimpiát rendez Los Angeles, és úgy gondolják, hogy ott arrafelé is fel akarják építeni, mint hogy az Egyesült Államokban mindenütt az atlétikát, és hogy ezért ez az áldozat megérte. Ez már abba a marketing büdzsébe megy bele, nem? Tehát a költségvetés oldalon. Vagy valaki, egy magánember ezt elbukta, vagy ilyesmi. Tehát nincs szó arról, hogy az olimpiai bizottság vagy valaki. Ez most veszteséges volt, talán majd jövőre nyereséget termel és csinálnak egy jobb versenyt, de mindenképpen ki akarják használni azt, hogy tavaly Eugene-ben. Ugye Eugene VB miatt egy picit felfokozottabb az érdeklődés így a helyszínen. A nőknél Paulinho 48-98-as 400-át azért meg kell még említeni szerintem, mert azért az komoly eredmény feltétlen. Azt hiszem, és kikapott női süllökésben Chasey Ellie, a világbajnoknő, mégpedig úgy, hogy Maggie 20-45-öt lökött, ami azért nem egy rossz eredmény női viszonylatban. Szerintem nagyjából ennyi Los Angeles. Akkor forduljunk rá a Gyémánt Ligára. Ugye Marokkó volt a következő helyszín, Rabat városa, és hát ugye azért tudni kell észak-afrikai futókról, hogy meglehetősen kiváló eredményekkel rendelkeznek, különösen az egyik 3000 akadályos specialistájuk. Milyen versenyszámokkal kezdjük? Hát kezdhetjük szerintem El Bakkalival, mert ő az volt a legjobb eredmény szerintem. Azt hiszem, hogy abszolút mértékben ez volt, és ugye azért eléggé erre is volt kihegyezve ez a verseny értelemszerűen. Hát komoly eredményt futott. Hát óriási versenycsúcs, világidei legjobbja, és utólag azt mondta, javíts ki a tévedek, hogy világcsúcsot akart futni. Ezt nem tudom, mennyire kell komolyan menni. Azt nem kell komolyan menni, szerintem a marokkói csúcsra arra ráment. Ugye ez egy érdekes, mert Brian Boulami tartja a marokkói csúcsot, ami egykoron még világcsúcs is volt. Ugye El Bakkali most már olimpiai bajnok, világbajnok, de még nem marokkói csúcstartó. Azért ez szerintem egy elég ritka dolog. És az volt az érdekes, hogy 30-40 méter, hogy csapkodta a kezét, nem sikerült, és kicsit le is lassult, szerintem egy pár tized másodperc ebben maradt, de ettől még azért 7:56-68 az azért érdekes idő, mert én eddig meg voltam róla győződve, hogy ha nem jön közben sérülés, és megy rendesen, akkor Nemecek Girmát, hát nagyon nehéz lesz megverni 3000 akadályon ebben az évben. Ő ugye megdöntötte Daniel Komen 3000-es világcsúcsát fedett pályán. De ezután a futás után azt látom, hogy ez egy óriási meccs lesz közöttük. Ugye volt olyan a Dohai VB, kettőjük között az 200 másodpercen múlott. Úgyhogy annak ellenére, hogy a Dohai Diamond League-en együtt futottak 3000 métert, és ott ugye Girma
azt hiszem 6 másodperccel verte meg El Bakkalit, most nem. Így azért nyitottabbá vált a dolog. Tényleg jó képek voltak, amikor lejött az utolsó akadályról, és láttad azt a gesztust, amiről beszéltél, ütötte magát, mert hogy nem volt elégedett, miközben szerintem akkor fordult be a többi versenyző a kanyarból, sőt, talán még be se fordultak. Hát igen, Nagyon megverte őket. hogy nagyon megverte őket, de nem is vittek olyan futókat Igen. szerintem, akik... Ugye hát egy futót tudtak volna vinni, aki reálisan megverheti, ez pont Girma. Tavaly összecsaptak, itt Rabatban most nem, ezt is lehet érteni, de hát óriási ünneplés volt a végén, meg nagyon jó hangulat. Menjünk szerintem aztán, vagy kezdjük alulról föl, nem? Vagy Zitinek adjunk szót, mert beszéljünk az ügyességének. Itt szegény meg se szólalt. Hát ehhez nem nagyon tudok hozzá, gratulálok. Hát túlságosan sokat most sem fogtok hallgatni, összesen 4 darab ügyességi számot rendeztek, egy férfi versenyt, vagy férfi ügyességi diszkosz, az egyébként egy kimondottan jó verseny volt, 70 méter felett nyert a szlovén cseh, és utána aránylag nagyon közel volt hozzá, egy méteren belül szinte a svéd Stál, úgyhogy ők azért elhúztak a többiektől, és ott volt még a 3 darab női ügyességi szám. Talán, hát ott gondolkodtam, hogy melyik, talán a női magas a 2.01-jel viszi ott a prímet, a többiek azért egy 10 centivel kevesebbet ugrottak, Mahucsik nyert, utána Geresenko volt a második, és aztán hát nagyon sokan megragadtak 187-en, de ott az első eredmény az szerintem azért jelzésértékű a többiek számára, a férfi női hármasugróknál a kubai Hernández megverte Beck Románcsukot, nem sokkal, 14.84 és 14.65 a két eredmény, és hát azért el lehet mondani, hogy alapvetően össze-vissza forgott a szél, de inkább hátulról fújt, úgyhogy nem volt ez egy rossz verseny, a többieket nézve sem, hiszen 6-an voltak 14 méter felett, és még csak tényleg májusban járunk, és akkor beszéljünk még az utolsó versenyszámról, ahol ott volt Márton Anita is, aki egyébként ott volt Andohárban is, mindig keverem, hogy melyik a Huelva meg Andohár, tehát az első Atlétika TV-s versenyünkön tudtuk őt közvetíteni, itt 17.64-et lökött, nem sokkal maradt el Jessica Incsudétől, akivel akkor is csatáztak, de ott Auriol Dongmo 19.28-al nyert, és azért ott ő nagyon elhúzott a többiektől, tehát az kimagaslóan jó eredmény volt, a többiek bőven 19 alatt maradtak. Hát és ennyi. Ennyi volt az ügyesség. Mondjuk tényleg a férfi diszkoszban nem is annyira a cseh győzelme, azt egyébként súlykoljuk szerintem, hogy a férfi diszkoszvetés az valami nagyon-nagyon jó versenynek ígérkezik. Hát nyitott, tehát hogy nem lehet odaadni igazán szerintem senkinek. Most 70 méter fölött, és ugye itt 69-21-et, az osztrák csúcs Weishardinger révén is 70 méter fölé került, és szamoai csúcs is 70 méter fölé került, nem jut eszembe a srác neve. Rossz talán? Megnézitek nekem? Nézem. Nem rossz. De mindjárt mondom. Szóval amellett, hogy ugye Krisztián Csek és Mikulás Aleknya is 70 méter fölé került, még ketten vannak. Weishardinger folyamatosan dobál 70 méter környékére. Alex Rose, kérlek szépen. Rose, nem rossz, igen. Szóval az nagyon kemény, és ugye most ezzel a 69-21-jel 5. pillanatnyilag a legjobb eredmények listáján. Menjünk a rövidebb számokkal, nem? Menjünk. Igazság szerint olyan nagy tűzijáték ott sem volt. Nem voltak rossz eredmények, szó se róla. 100 méteren a férfiaknál Fred Curley megmutatta, hogy miért volt világbajnok. A tavalyi esztendőben megnyerte az egyébként nem brutálisan erős mezőnyben futott 100 métert. Afrikai futók, ugye Akani Simbine volt ott, aztán az a Ferdinand Omanyala, aki azért nagyon jó formát mutatott már a szezon elején. 9,94 másodperces időeredmény kellett a győzelemhez, jóformán szélcsendben futottak. 400 méter az látványos volt, Steven Gardiner, akinek már itt felmerült a neve a szép futóstílus miatt, nagyon simán nyerte, 44-70-es eredménnyel. Ott még azért várni kell, szerintem, hogyha a világbajnoki szemüvegen keresztül nézzük a 400-as szezont, hogy az amerikaiak majd milyen formát mutatnak. Itt Vernon Norwood 45-11-jel lett jócskán második, és talán az érdekes még, hogy Matthew Hudson Smith nem fejezte be a versenyt. 80-nál, 70-nél. Igen. Meg reméljük, hogy nincsen komoly baja.
Jamaikába készült ő sokáig, úgyhogy Igen. elég sok meló van ebben. Ami a női 200 métert illeti, szintén világbajnoki győzelem született, Shericka Jackson, 22 másodpercen belüli időeredmény, Electronic Strong lett a második, Tamari Davis, tehát ez is egy olyan mezőny, ami azért nem egy egetrázó egyelőre. Szerintem ez egyetlen érdekes dolog, az a férfi 110 méteres gátfutás volt. Több szempontból is. Egyrészt azért, mert jó verseny volt, Rashid Bradwell nyert 13.08-al, és Grant Holloway-t verte meg, ráadásul úgy verte meg Grant Holloway-t, hogy Grant Holloway nem hibázott, a gátfutással, tehát magával a gátvétellel nem volt probléma, nem volt olyan, hogy még beleakadt a 7.-8. gátba, egész egyszerűen elment mellette az utolsó 30 méteren. Mint az olimpián. Pontosan. Ott talán volt egy kicsi kis gátvételi hiba, de itt nem éreztem semmit, és így azért érdekes. Óriási tehetség Grant Holloway, talán még azt mertem mondani itt, amikor elemezgettük a napokat, hogy ha ő jó formában érkezik, akkor ő az abszolút favorit, persze 110 méteres gátfutásban a gátak azért villámgyorsan tudják változtatni a szituációt, de én ezzel azt akartam mondani, hogy ha nem hibázik gátat, akkor én valahol, azt nem mondom, hogy verhetetlen státuszban gondoltam, de hogy nagyon a mezőny fölött van fizikálisan és az elmúlt években. De most úgy tűnik, hogy egyelőre nem olyan a forma. Én ezt úgy raktam össze ezt a futást. Egyébként most igen, ott egy pici volt benne egy technikai hiba. De azért is mondtam ezt az olimpiai példát, mert szerintem ez Hollowaynek nem az ellenfelei az ellenfelek, hanem az, hogy a 60-tól 100 méterig terjedő részt, mondjuk 7. gáttól fölfelé, azt a sebességet, amivel ő akkor ott rendelkezik, azt meg tudja csinálni. Mert egészen egyszerűen nekem az az érzésem, hogy ott ő túl gyorsan fut már. Hát egyszerűen Nem fér be. Nem fér és be. most igen, nem koccolt gátat, de ugyanaz volt, hogy nem fér be. Persze. Nem fér be. Tehát a vezetett 2-3 méterrel, és a többiek abban azt a tempót tudták vinni, ő nem tudta tartani már azt a tempót, mert nem fér be. És ez, Intervall jelleggel kell majd futni a 110 gátat, nem? Vagy váltott lábbal, nem? Volt ilyen próbálkozás még nagyon-nagyon régen, egy német... 2 lépéssel? Igen, tehát hogy nem hármat, tehát nem ugyanaz a láb volt, esküszöm, volt ilyen még. azért az egész... Hát ő majdnem 2 méter magas volt, teszem hozzá. Aki próbált bármilyen gátat futni Florián volt ő is valami. Annak És a 106-osra emelve, tehát hogy, de volt, aki aztán elég hamar elvetette, de próbálkozott, mert ő is nagyon aprózva fért csak be. Nyilván neki a magasság sem volt előny. Mindenki. Főleg Grant Holloway a torkáig igen. a lába. Igen. Még egy dolog van, viszont amit nem említettél, és viszonylagos mindhez tartozik, az a női 400 gát, mert ott ugye Dele Muhammad futott nagyon gyöngén, talán 6. vagy 7. lett, és azért ugye olimpiai bajnokként, még akkor is, hogyha Rióból. Hát igen, az 55-72 az nem egy erős eredmény számára, semmi Little egész jó formát mutatott. Egyébként szőrmentén mondjuk el, hogy Femke Ból is futott az elmúlt héten 400 gátat, úgyhogy 53-10. igen, tehát hogy ő azért egy elég jó eredménnyel kezdte el a szezont a főverseny számában, úgyhogy 12. Igen, de az kiemelkedő, hogy Dele Muhammad meglehetősen gyengén muzsikált a szezon elején. És akkor még annyi a kicsit hosszabb távokról Rabatból. 800 méteren férfiaknál nem is annyira győztes volt az érdekes, hanem az, hogy az olimpiai és világbajnok Emmanuel Korir nagyon-nagyon hátul, talán utolsó lett, esélye nem volt egy pillanatig sem. Pedig ugye róla olyan hírek jöttek, hogy rámegy a 400-as kenyai csúcsra, ami már inkább a 44 másodpercet közelíti. Nagyon várt összecsapás volt az 1500 méteren Jakob Ingebrigtsen és a fiatal amerikai Jared Nuguz meccse, ami nem lett igazából meccs, és nagyon úgy tűnt nekem az utolsó 100 méteren, Jakob az egyetlen gyenge pontjára, az utolsó 100 méterre azért megpróbált rápakolni valamit, és talán szándékoltan nem teljesen úgy futott, ahogy szokott, tehát nem ez a Hicham El Guerroujos utolsó 500 méter keményen, hanem figyelt arra, hogy az utolsó 100-on még tudjon sprintelni, és az itt fizetett. Egyébként Nugust azt hiszem még megverte, nem verte meg a Hoare, illetve Hoare, bocsánat, nem kell mondani azért. 3.33.02 volt Nuguz, és Hoare pedig 33.39. 3000 akadályról beszéltünk, és meg kell még említeni a női 1500 métert, még pedig azért, mert Gudaf Cegály, az 5000 méter világbajnoka futott 3.54.03-at,
úgyhogy egy eléggé sokat kellett egyedül futnia, tehát igazából verseny sem volt, a nyulak kiszálltak 900 méternél, onnan 600-at kellett, és már nagyon be volt kötve, de jó formában van, és nyilatkozta utána, hogy rá nem tudja, hogy milyen számban indítják a világbajnokságon, nem 1500-on, 5000-en vagy 10.000-en, de ő készen áll. Igen. És abszolút mértékben edzői döntés, azt nyilatkozta. Van még egy dolog, amiről beszélünk, ez Götzis. Igen, közben jutott eszembe, hogy végén be kellene csúsztatni, mert azért egy olyan dolog történt, ami hát majdnem történelmet írt, így is valamilyen szinten. Igen, ugye 7 versenyző jutott túl 7000 ponton a női hétpróbában, és a hétvégén rendezték meg most Götzisben a szokásos, már hagyományosnak mondható viadalt, ahol most magyar induló nem volt, viszont Anna Hall, az amerikai fiatal tavalyi világbajnoki bronzérmes majdnem. Jó, hát nincs majdnem az atlétikában, vagy bármilyen sportban, de 6988 ponttal nyert, és azért az valami elképesztő eredmény úgy, hogy azért tényleg, ahogy Bakai József is megosztotta, hogy vannak még tartalékai 2 szám is, amiben, de mondjuk futott 2:02-800-on, mi ez? Nála az, hogy ha egy kicsit jobban odafigyel az utolsó versenyszámra, akkor becsúszott volna 7000 pont. Nem, a távol, ott például a távol ahhoz képest neki az nem volt olyan nagyon erős. Meg a 7000-hez, igen. A többi 7000 pontos hétpróbázóhoz képest, akik ugye Jackie Joyner Körszett világcsúcs környékén ugrott távolt, és mindenki 7 méteres ugrós. Hát neki is van 670 fölötti egyébként, most 654 volt itt ezen a versenyen, 51 meg 50 volt, tehát utána már, vagy lehet, hogy a szeles volt, de láttam tőle 670 feletti ugrást, de ott például bőven tudott volna javítani, illetve hát második volt Katarina Johnson-Thompson, aki hát én úgy gondolom, hogy elég komoly mélységekből jön vissza. Igen, és a fiúknál is ugye azért meglepetés született, hiszen kikapott az olimpiai bajnok. Igen, ott egyértelműen Damien Warner volt a befutó, és 8700-zal Pierce Lapage nyerte meg a 10 próba versenyt, úgyhogy ott azért akkora nagy durranás nem volt, de ez a majdnem 7000 pont, ez azért hát megemeltem a szemöldököm, így május elején. Hát a 2-0-2, úgyhogy elkezdte 60 másodpercen belül. Hát meg igen, a 2-0-2, ezt nem hittem el. Az. Tehát aki már 2-10 belül tud, az már kimondottan jó futónak számít. Gyorsan még elmondom a 3 versenyünket még egyszer, amit közvetítünk. Ugye ez a stockholmi maratoni lesz szombat délelőtt az Atletika TV-n, aztán a prágai és az uelvai verseny hétfőn, illetve kedden. Meg fogjátok találni az Atletika TV-n ugye a linket, amit kattintva részletetek. És még egy dolog van, amit szeretnék elmondani. Talán hallottatok már róla, hogy van egy Zetere plázában egy atlétika történeti kiállítás, inkább ilyen ereklyegyűjteménynek mondanám, és 10-én jövő szombaton 2 és 3 óra között tartok egy ilyen személyes jellegű tárlatvezetést ott. Igazából mesélek azokról a dolgokról, amik ott ki vannak állítva. Hogyha kedvetek van, akkor egészen nyugodtan ki fogunk rakni egy linket, mert a kiállítóterem nagysága miatt egy picit limitált az, hogy kb. 30-40 ember tud jönni egyszerre. Remélem, hogy lesztek annyian, de jövő szombaton, hogyha ráértek, akkor szívesen látlak benneteket ott. Jövő héten miről beszélünk? Golden Gála? Hát igen, jön Firenze. Így van. Az a következő Gyémánt-liga meg hát állomás. a szokásos magyar csúcsokért. Jó. Eredmények. Jó, úgyhogy ne felejtsétek, jövő héten is jövünk természetesen. Szerintem ennyi volt mára. Igen. Mindent átbeszéltünk, amit akartunk. Hogyha szeretnétek, hogy folytassuk a munkát hosszú távon, akkor támogassatok minket, ennyi kérésünk van. Patreonon, vagy pedig YouTube tagságon keresztül. Lájkoljatok, kövessetek. Láttuk, működik. És működik is, így van. Úgyhogy mára ennyi. Jövő héten újra találkozunk. Köszönjük szépen, sziasztok!